Kupacok. Én is kapok a víz. Ez Omóniai gettó. Hát most kár tagadni tőleg. Nem túl szép. Ilyen emberekkel van tele, mint ez. Nem is olyan vészes. Csak 1 millió dolgos. Csinálnak ott benne. Gyorsan elhúzzuk, amíg észre nem vesznek. Nagyon szabad ország tényleg. Mögöttem itt vannak a drogosok. Minden mennyiségben. Azért jöttem ki, hogy ha rám mozdulnak, akkor el tudjak szaladni. – 30 fok van. Nagyon jó idő van. Elrollerezett Kamerunból. Is check out? 11. 11. I leave earlier. Okay. So you're the owner? Yes. Okay. Lebaszott, mert csöngettem sok. If you want, I will help you to me. Come here, no, stay in the living room. I want to say from them this guy to go to the other room, double room, to give you the bed because we don't have other, okay? Thank you. It's the last, okay? Perfect, Mr. Okay. This toilet, okay? Small toilet for the men, big toilet and you do shower there, okay? Yeah. You close here and you close this, okay? Yes. Okay. Professional. Wi-Fi. No, Wi-Fi. I must go another. We have a private room. I must go another building. We have here. Wi-Fi is this after. Okay. All right. Hello, Athens. Okay. Sorry, man. Is there a gyros place I can eat or something? Yeah. On this street, about 100 meters on your right. Yeah. Maybe in Exarchia. Exarchia is nearby. Sartia. Okay. Thank you. See ya. Bye bye. De nem Sartiába. És tudom, hol van Sartia. Jó kis dimbes dombos. Keresnék egy valami kifőzdét. És nem nagyon van. Érdekes tényleg. Többsége be van zárva. Megkérdeztem egy ilyen félszemű szupermarketest. Hol van itt egy jó kis giroszos? És azt mondta, hogy forduljak meg és jöjjek le ide 50 méterre, és pont itt. Nézzük. Megtaláltam. Hello. Hello. How are you?
Tzatziki, onion, tomato, potatoes. Yes, sir. Okay. Take away, sit down. No, I eat here and I want to drink a beer as well. So, thank you so much. Which one is better? Fix or alpha? Alpha. I drink an alpha. Yeah. Please. Thank you. Ilyen helyet keresek mindig. És helyi kifőzde. Ah, de jó. Megy a ventilátor. Az élet apró örömei. Ugye? Jó mondom. Megettem a kebabot, meghittem a sört és elköszöntem. Omonia Square. There? Ilyen abszurd, ez egy ilyen menő átrium, menő hely, és bejön a félmeztelen bácsika. Valószínű, hogy drogos állapotban, és nem akar elhagyni a tetthelyet. Nem tudja kizavarni a pasi. Nem sokára itt vagyok a hírhedt Omonia negyedben. Athén vad nyugatán. Tele van ilyen bevándorló a drogossal, stricik, utcalányok, stb. Már említettem, kb. 2007-ben voltunk itt utoljára. Azt hittem, hogy ez nagyobb ez a tér. Igen, hát érdekes arcok üldögélnek ott. Hogy mire várnak, azt nem lehet tudni. Valamire sorban ülők. Elég sok az ilyen pakisztáni, meg bangladesi, esetleg indiai, és ott heverésznek. Itt zajlik az igazi élet. Itt van a pezsgés, bűnözés, sorolhatnám. Ez nem is tűnik vészesnek. Tiszta, udvar, rendes ház. Ennél gyanúsabb nem is lehetnék, elejtem a kamerának a védőtokját. Rohadt feltűnő. Minden mellékutcában vannak. Γιατί πάλι με έκλεψες, πουτάνα! Az érdekes tényleg, azért a fővárosokban nyilván lehet látni ilyen szenzációt zárójelben, de hogy itt minden zegzugban tényleg drogosok vannak bebújva, és ott lövik be magukat nyíltan, tényleg. Ezek nem csak bélyegek nyalnak, hanem tűvel, tényleg. Kemény drog. A rendőr ahelyett, hogy a drogosokat hajkurásznál, bent kávézik. Hát ez minden városban így van, mondjuk. Ez egy mesdje, tehát nem tudnak vele mit csinálni, most beviszik. Másnap kijön. Úgy sejtem. Ennyi drogos miért van? Biztos van rá magyarázat, de én nem nagyon olvastam utána. És csak a telek van itt.
Egy szuper telefonkészülék. Egy 4-es kombó. Annyira jellemző, igen, ez a kis kioszk. Lesznek minden 100 méteren egy ilyen kioszk. Belemegy a szemgolyómba egy bogár. Ízléses öltönyök. Nézzük meg este is az Ommoniát. 10 óra van. Nézzük meg, mi zajlik itt. Itt szirtakiznak. Mindig nagyon kellemes. Azt a kurveget. Na, erre úgy nem számítottam most. Mellék utcában. Cipő. Kezdtem alábecsülni ezt a Ommoni és környékét. Ebben a mellék utcában tényleg benne volt, nem tudom, 8-10-15 csöves. Kemény drogos. Még itt mosollyal a számon járkálok. Hát álljon meg a menet. Szarkupacok. Én is kapok a vízből. Az előbb mondom, hogy kezdtem lebecsülni ezt az egészet, hogy Ommonia, oké. Éjszaka. Ugyanaz, mint nappal, nem? Nem. Mellék utcánkban ilyen hordák vannak, tényleg. Ezek is. Please take your time. Please. My friend, what is this? This camera? It's camera, yes sir. It's no good, sorry. Itt van a rendőrség. Azt látom, hogy ott mennek drogosok. Azt a mindenit. Ilyen drogos utca. Drogosok utcája. Remélem nem jó a szemük, basszus. Basszus.
tudok szólalni. Azt a kutya minden. Ilyet még nem láttam soha az életben. Tehát itt vagyunk itt van egy belváros. Van egy kicsi mellékutca. És van 200 ember, aki lövi magát. Bár lehet, hogy semmi köze a kettőnek egymáshoz, hogy a görög emberek mennyire vendégszeretőek, kedvesek, tényleg udvariasak. És tele vannak drogossal. Hihetetlen. Jó. Egy kemény utca volt. Nem megyek vissza. Bárhogy megyek. Megy a fene. দেখতে একটু বড় লাগছে আর Egy kellemes utca, tényleg. Üzlet. Ez omóniai gettó. Hát most kár tagadni tényleg. Nem túl szép. Ilyen emberekkel van tele, mint ez a faszi. Yeah, yeah. Whatever. És valahonnan szól a pakisztáni zene. Teljes hangerővel. What's up? Where are you from? Pakistan? No? Doesn't matter, yeah? In Omonia, the people waiting for what? Pakistani people. I know. Sorry? I don't understand. Where are you from? Pakistan? Oh no. Bangladesh? I'm India. Yes. I'm sorry, Nene. What do you mean, Nene? It's a habit here. I'm sorry. Where are you from? I'm from Pakistan. Why the people sitting Here, there? it's a bit fresh air here, and most of the But people. all the time, fresh air? Yes. It's not like some dodgy business or something. No. But back in 2 or 3 years before, it was a very dodgy area here. Nice to meet you, mister. Nice to meet you, Umar.